Ma vagyon farsang vasárnapja, és ebből az alkalomból összejöttünk, hogy téltemetést, télkiverést, télkihordást mutassunk be önökkel. Télűző mulatságot tartottak Alsóörsön. Erre leginkább a naptár adott felhatalmazást, mert a telet sajnos idén is mellőznünk kellett. Február 11-e a farsang farka kezdete, amikor a legtöbb bál, felvonulás és karneváli esemény zajlik. Ezért ha volt tél, ha nem, a mulatság így is úgy is indokolt. A Veszprém Bakony táncegyüttes tagjai pedig gondoskodtak a jó hangulatról. A bevezető tánc után elindult a menet a Balatonpartra. Élén a ma hölgy, nevezett Kiszebáb, aki talán már előre sejtette szomorú végét, ezért két oldalról támogatták, bíztatták kereplővel. És midőn ilyenkor lenni szokott, ez az alkalom jó apropót adott egy esküvőre. Még ha bolond lagzi is volt, a módját azért megadták. A fes legény és a bájos menyecske szerelmet vallott egymásnak. Esküszöm a gatyám madzagjára, hogy a karomon lévő tyúkolban nevelkedett, hosszú hajú, rövideszű leány, szeretem. Én! Tartsa, Marcsa! Esküszöm a bugyogón korcára, hogy a karomon lévő ökörcsordában nevelkedett, nagyfülű, büdös lábú legény, Szeretem! Tavaszi szép vizet árat, virágom. A lagzi végeztével a nász néppé avanzsált közönség körtáncba fogott. Virágom, és én immár itt válasszak, virágom, te engemet, én tégedet, virágom. De a móka mellett a kötelességről sem feledkeztek meg, végül is télűzésért gyűltek össze. Erre pedig a legmegfelelőbb, ha a népi babonához fordulunk. A leányruhába öltöztetett szalmabábú a telet, a betegséget is jelképezi. Az elégetésével ezektől szabadulnánk. Jöjjön a tavasz, vesszen a tél! Jöjjön a tavasz, vesszen a tél! A ritmusok kántálása közepette tehát elégett a Kiszebábú. Az önkormányzat jóvoltából forró teával és forralt borral ízesítve a rendezvény még tovább tartott.